Köszöntök mindenkit a Mi Hazánk Mozgalom munkaügyi kabinetjének legújabb videójában. Amint arról már korábban is nagyon sokat beszéltünk, egy rendkívül káros folyamat indult el Magyarországon. A kormány a globális kapitalizmus irányelveinek megfelelően a globális nagytőke szolgálatában megkezdte a harmadik világbéli olcsó vendégmunkások tömeges behozatalát, betelepítését hazánkba. És hogyha tekintetbe vesszük, hogy Orbán Viktor azt mondta néhány hónappal ezelőtt, hogy 500 ezer új munkaerőre van szükség, és ehhez hozzáadom azt, hogy információink szerint már legalább, hanem több, mint 100 ezer harmadik világbéli vendégmunkás van hazánkban, ez egy rendkívül sötét jövőképet jelent. Csak viszonyításképpen tavaly tavasszal a KSH adatai szerint mintegy 20 ezer vendégmunkás tartózkodott Magyarországon, hangsúlyozom, a számuk ma már átlépte a 100 ezret. Ettől még inkább elindul a Nyugat-Európába vándorlás a magyarok részéről, még inkább lenyomják az amúgy sem magas fizetéseket Magyarországon. Jelen pillanatban most már csak Bulgáriát előzzük meg átlagbérek tekintetében az Európai Unióban. Ez teljesen és totálisan egy nemzetellenes folyamat, és lakosságcserét is jelent, és óriási hiteltelenségi vád a kormány felé, ugyanis azzal kampányoltak az elmúlt években, hogy megvédik a migrációtól Magyarországot, ehhez képest tömeges migrációt szerveznek, és az egyértelműen a magyar emberek, egyértelműen a magyar dolgozó érdekei ellen hat. A Mi Hazánk Mozgalom ez ellen a folyamat ellen minden lehetséges eszközzel küzd, és most már sajnos lassan nincsen hét, de talán azt is mondhatom, hogy nincsen nap, hogy ne futna be hozzám is olyan információ, hogy melyik magyar városban jelentek meg vendégmunkások. Ezért jöttünk el most ide Békés Csabára, és meg fogjuk nézni, hogy itt ebben a városban mi a helyzet. Tehát itt vagyunk Gyebnár Dáviddal, a Mi Hazánk Békés Csabai elnökével, és őt kérdezem, hogy végül is akkor mi is a helyzet itt a városban? Hallani lehet, hogy egyre több a vendégmunkás. Igen, gyakorlatilag nem csak a városban, hanem az egész vármegyében. Tehát itt már gyakorlatilag körvonalazódni látszik, hogy a kormány által beígért nem veheted el a magyarok munkáját szlogen, az nem volt több egy olcsó kampányfogásnál. Az elmúlt egy-másfél évben szabályosan az egész vármegyét elárasztják az idegen vendégmunkások. Kifejezetten tudok egy kondorosítai üzemről, ahol indiaiakat alkalmaznak, illetve Békés Csabán is a Linemárból, ha az információm helyesek, akkor filippinókat hoztak, a Csaba Metába szintén, illetve a Bonduelbe, ugye a konzervgyárba, oda pedig kirgiz munkásokat hoztak, hogy lecseréljék a magyarokat. És hol laknak egyébként? Hol vannak elszállásolva? Hát ezt egyébként rendkívül nagy titoktartás övezi, tehát az például, hogy a Linemárba a dolgozókat hozhassák el a vendégmunkásokat, azt nem lehet tudni. Több értesülést kaptam, hogy bizonyos kollégiumokban a nyár folyamán, ugye még nincsenek ott a diákok, addig beszállásolják őket, hogy utána, szeptembertől hol fognak lakni az nagy talány. A Bonduelbe pedig a kirgizek azok a cégnek a saját munkásszállóján vannak elszállásolva. És ami még úgy érdekes lehetne, vagy érdekelne szerintem sokakat, hogy ki lehet-e már mutatni valamit, hogy a helyi fizetésekre ez milyen hatással van, illetve kapnak el mondjuk ezek a kirgizek valamilyen támogatást, rezsitámogatást, vagy lakhatást, a lakhatás itt nyilván, hogy elszállásolják, tehát hogy mennyivel kivételezettebb helyzetben vannak, mint a magyar munkavállalók? Fú, hát ez nagyon jó kérdés, hogy mennyivel, az a helyzet, hogy nagyon. Tehát, hogy kivételezett helyzetben vannak minden tekintetben. Már eleve, amikor behozták őket, akkor előtte volt egy képzés a bonduli dolgozóknak, ezt több forrásból megerősítették számomra, amelyben elmagyarázták nekik, hogy tiszteletben kell tartani az ő kultúrájukat, meg kell ismerni az ő kultúrájukat, meg nagyon finoman beszélnek velük, mert őket kiemelt bánásmóddal kell kezelni, hiszen ugye ők a vendégmunkások, akik valószínűleg majd mindent jobban fognak csinálni. Illetve később is, amikor volt velük probléma, akkor a vezetőség ukrán főnök lejött, és egyértelműen sugalmazta, hogy a magyarok hibája az egész. Tehát teljes egészében mondhatnám azt, hogy jó francia gyakorlat szerint a tenyerükön hordozzák a harmadik világbelieket, és a helyi fehér európai, ez esetben pedig magyar munkavállalókat pedig ahol lehet megalázzák. És ugye az elszállásolással meg a kedvezményekkel kapcsolatban, gyakorlatilag a kormány dilettáns politikájának köszönhetően a 25 év alatti vendégmunkások ugyanúgy SZIH kedvezményt élveznek, tehát gyakorlatilag nem kell adózniuk, illetve olyan szinten elnéznek nekik mindent, hogy amikor a munkásszállóba betelepítették őket, úgy nézett ki a dolog, mintha először láttak volna a civilizált konyhát, gyakorlatilag a kirgizek az összes edényt leégették, mindent odaégettek, egy alkalommal felgyújtották a konyhát,
és tisztázatlanokból letörtek két ajtót, mire a cég mosolyogva közölte velük, hogy ez felénk nem szokás, és természetesen megtérítették a károkat. És ez még csak egy példa, mennyi olyan lehet, amiről nem is tudunk. Igen. Helyiek egyébként mit szólnak ehhez? Tehát mik a visszajelzések a lakosság részéről? Korábban eleve először megdöbbentek, tehát hogy ez itt nem volt bevett gyakorlat, hogy ennyi vendégmunkást alkalmazzanak. Most már egyre többen realizálják azt a városba, és ugye rengeteget látni, először nem értették, hogy kerültek ide, és amikor szányra kaptak a pletykák, hogy hát ezek ugye itt dolgoznak, akkor megdöbbenéssel tapasztalták. Hát én azt gondolom, hogy elég megdöbbentő az a kép, amit itt lefestettél. Szerintem menjünk és nézzünk utána, hogy merre vannak a vendégmunkások. No, tehát itt vagyunk a Bonduel épülete előtt, ahol szintén dolgoznak vendégmunkások, és itt Dávid azt mondta, hogy még egy fontos információt az előzőekhez képest szeretne mondani, mint egy kiegészítésképpen, hogy mi lenne az. Igen, ugye már tettünk említést arról, hogy itt a magyar munkaerő lecserélése zajlik, és ez olyan szinten így van, hogy engem korábbi szezonmunkások kerestek meg, akik gyakran évről évre visszajártak a Bonduelhez dolgozni, természetesen Békés Csabai lakosokról beszélünk, akik azt mondták, hogy idén, amikor keresték a céget, hogy érdeklődjenek, mikor indul be a szezon, akkor mindig csak azt a választ kapták, hogy majd. Később pedig a bent dolgozó egykori kollégáik tudták meg, hogy az ő számukra egyáltalán nem indul be a szezon, hiszen idén a cég már nem is hirdetett felvételt szezonmunkára a magyaroknak, mivel a teljes magyar munkaerőt kirgizekkel pótolja. Körülnéztünk tehát itt a Bonduel környékén, és amint az látható a felvételeken, láttunk vendégmunkást sajnos szép számmal, és sikerült megszólaltatnunk több magyar munkavállalót is, akik sajnos kamera előtt nem akartak nyilatkozni, de elmondták a tapasztalataikat, és az pedig úgy hangzik, hogy igazság szerint ezek a vendégmunkások nem is minősülnek jó munkaerőnek, tehát egész nap a telefonjukat nyomkodják, a magyaroknak kell helyettük megcsinálni azt a feladatot, amit nekik kellene, és hiába szólnak a főnökségnek, az igazgatónak, egész egyszerűen nem foglalkoznak vele, mondván, hogy szerződésben állnak a vendégmunkások egy bizonyos munkaerőkölcsönző céggel, ezért széttárják a kezüket, hogy ők itt nem tehetnek semmit, úgyhogy még ilyen oldaláról is kiderült az a probléma, hogy az sem igaz, amit kommunikálnak róluk, hogy de legalább szorgalmasak és elvégzik a munkát, mert nem végzik el a munkát, elveszik a magyarok munkahelyét, letörik a béreket, és így összességében rendkívül sok káros folyamatot indítanak el, nem beszélve arról, hogy közbiztonsági kockázatot is jelentenek, olyanról is kaptunk már híreket, hogy itt a munkásszálon összeverekedtek részegen, sajnos kódolva van, és ne legyen így, de idő kérdése, hogy mikor kötnek bele helyi magyarokba itt Békés Csabán, úgyhogy a Mi Hazánk mozgalom nyomon fogja követni, csak úgy, mint az egész országban, itt Békés Csabán is ezt a folyamatot, és még egyszer mondom, minden rendelkezésünkre álló eszközzel harcolni fogunk. Ez ellen Magyarországon egyetlen vendégmunkásnak sincs helye, a magyar dolgozóknak kell erkölcsi és anyagi megbecsülést adni.